Hát ismételten köszöntök szépen mindenkit a Chris Gameplay YouTube csatornán, én Chris Tracker vagyok, és hát teljesen váratlan módon, hihetetlenül váratlan módon ismét Euro Truck Simulator 2 játékkal fog foglalkozni, baromi váratlan, hiszen kb. 8 éve, lassan már 8 éve játszom így videón belül, így videók készítése formájában, mint Chris Tracker nevű videós, már 8 éve készítek Euro Truck Simulator 2 játékból tartalmat, úgyhogy tényleg valószínűleg teljesen váratlanul érhet titeket ez, hogy én ezzel a játékkal játszom. De annak apropójából ülök most ismét a volán mögé, hogy itt a napokban megjelent így teszt jelleggel, teszt vezetési jelleggel ki lehet már próbálni a teljesen 100%-ban elektromos árammal működő kamiont, ami még annyira teszt jellegű, hogy egyetlen egy márkakereskedőnél, a Renault-nál lehet nevezetesen kipróbálni ezt az elektromos kamiont, illetve a fejlesztők 300 kilométerben szabták meg, hogy 300 kilométer távon belül lehet fuvarozni ezzel a elektromos Renault kamionnal. Persze van egy ilyen vészfeltöltés lehetőség, hogyha egy menet közben az F7 billentyűzeteteken, az F7 billentyűt megnyomjátok, akkor van egy ilyen vészfeltöltés, és feltöltitek nektek a kamiont. De mondom, ez úgy lenne a valóságban normális, hogyha mondjuk ilyen benzinkutakon meg tudnánk állni időnként és feltöltenénk ott a kamionunkat, de ez még valószínűleg fejlesztés alatt áll, és a későbbiekben majd lehetőség nyílik arra is, hogy akár több ezer kilométereket is meg lehessen tenni ilyen elektromos kamionokkal, meg nyilván majd az összes márka, összes kamion márkánál elérhetővé akarják tenni ezt az elektromos kamion lehetőséget. Mondom, ez még annyira teszt jellegű, hogy még teljesen friss, úgyhogy hát próbáljuk ki, aztán legfeljebb nem fog tetszeni, és maradunk a... hát én a benzines Volvo-nál, mert az én Volvo-m benzinnel megy, hogyha valaki nem tudna. Hogyan is lehet ezt az elektromos Renault kamiont elérni és ezzel fuvarozni? Saját kamiont nem tudtok vásárolni még, saját elektromos Renault kamiont még erre sincs lehetőség. Csak a gyors fuvarokon belül, tehát a rákattintotok, rámentek erre a fuvarok lehetőségű mappára, és ott látható a gyors fuvar, ezen belül tudjátok kipróbálni jelen pillanatban ezt a Renault elektromos kamiont. Ha beléptek ide a fuvarok közé, akkor itt a bal felső sarokban nyissátok le ezt a kamion logót, és itt a Renault Trucks-ra menjetek rá, hogy kizárólag a Renault márkájú fuvarokat mutasson. És ha itt benne vagytok a fuvarok között, akkor érdemes itt a rendezésen belül rákattintani arra, hogy úthossza fölfele nyíl. És rögtön például nekem a legelső fuvar egy ilyen elektromos logóval ellátott Renault E-Tech elektromos kamion fuvart dobott fel, Kolozsvárról Kolozsvárra megyünk. Hát ez igazából ez nem egy nagy távolság, úgyhogy ezt nem fogom elvállalni. Keresünk inkább egy másikat, ami talán ennél egy kicsit hosszabb. Ez sokkal jobb. Kaliningrád, és van egy Dresda-Prága, nekem azt tetszik. Dresda-Prága, az itt látott, az elvileg az egy jó kis ilyen közép-európai cucc. Meg nem is DLC-s tartalom, úgyhogy megmutatom nektek ezt a Dresda-Prága nevű fuvart. Persze bármerre elkószálhattok, így nem kötelező csak a fuvart levinni, bármerre elkószálhatok, mert ez egy open world játék, nem kötelező egy az egybe levinni a fuvart, csak akkor mondom, számoljatok azzal, hogy biztosan le fog merülni a kamionotok, és használatok kell a vészfeltöltés lehetőséget. Na, elváljuk közben ezt a fuvart, és akkor megyünk Dresdába. Nya! Hát mutatom külső kamerával, itt vagyunk, a pótkocsit azt nyilván már ismerhetitek, és ez itten az elektromos kamion, egyetlen egy színválaszt, szín opció van, ezt sem tudjátok festeni, ez a sötétkék 100% elektrik Renault Trucks E-Tech nevű kamionról van szó. Ilyennel tudtok menni. Megmutattam külsővel, és ez pedig itt a belső tér. Renault Trucks, visszapillantott tükörre, nem sokban különbözik a teljesen normális kamionhoz képest. És ott látható az E-Tech, tessék parancsolni, Renault Trucks E-Tech logóval ellátott, és telefon is van benne, hogyha hívnátok a vész feltöltésű vészmentőt, hogy töltsék fel a kamionotok, akkor el tudjátok érni a mentőszolgálatot, a feltöltő mentőszolgálatot, és kihúznak nektek ez egyik városból egy hosszú kábelt, és elviszi hozzátok a kamiont, hogyha lerohadtok valahol az útszélén. Ja. Hát akkor a jobb alsó sarokban látható ugye a GPS, ott látható, hogy egy ilyen Harry Potter jel, az ugye az áramjel. Az, hogyha lemerül, akkor nem tudtok tovább közlekedni, illetve az F7 megnyomásával megnyomjátok az Entert, és ott látható, hogy sürgősségi feltöltés kettes opcióval fel tudjátok tölteni a kamionotokat. Illetve hát a járműbeállítást is, ha már itt vagyunk, akkor egy kicsit beállítjuk az ülést, mert eléggé szarul van ez megoldva. Kicsit hátrébb megyünk, így jó lesz, egy kicsit lefele is nézzünk. Körülbelül így gondoltam a dolgot, ez legyen az alapbeállítás, igen. Jó, így sokkal jobb. Oké.
Indítsuk a motorot, próbáljuk ki, hogy milyen ez az elektromos motor. Nem biztos, hogy sok hangja lesz. Ha figyeljetek. 1, 2, 3. Beindult. Én nem tudom, ha hallottatok valamit, akkor szóljatok. Írjátok meg kommentbe, ha ti hallottatok valamit. Ez itt a műszerfal. Hivatalosan beindítottam a kamionomat. Hát nem sok információt kapunk. 540 km-rel számolhatunk. 540 km-ig jó a feltöltés, állítása szerint. De mondom, csak 300 km-es fuvarokat tudunk ezzel leszállítani. A játék úgy limitálta. Ez pedig itt a műszerfal, ott van, hogy hány óra van, stb. Mit tudom én. Jó. Hát ennyit tud ez a dolog. Induljunk el, aztán meglátjuk, hogy meddig jutunk ezzel. Na. Egyes, kettes, nyanyu. Halljátok? A motort. Picit lehet hallani, olyan, mint valami fogászati fúró berendezés. Valaki jön? Nem jön? Oké. Akkor menjünk jobbra. Nagyon modern akar lenni ez a kamion. Hát az... Oh, bocsánat, elnézést, tesztvezetésen vagyok. És tesztvezetésen fogom rögtön a jogosítványomat elveszíteni. Most már zöld volt, ugye? Mehetünk. Hát a rendőr az majd mindjárt itt megmondja, hogy mi van. Elhagyjuk Dresdát. Reményeim szerint. A fékezés, vagyis a fékező erő valami miatt ezekben a kamionokban egy... Ez valószínűleg egy ilyen tolatóradar jelezte, hogy a pótkocsi ez egy kicsit közel van a korláthoz. Gondolom én. Hogy óvatosan vezessünk. Van fékerő, csak egy kicsit erősebben kell neki nyomni. Tehát legalábbis, lehet, hogy a Renault-nál elébb, vagy abból is így van. Mert talán tudjátok, hogy én aztán Renault-val aztán legkevésbé foglalkoztam. Néha leszoktam mosni, de azon kívül igazából ezzel a márkával nem foglalkozok. Lehet, hogy a rendes benzines vagy dízeles Renault is így fékeződik, azaz sehogy. Hát, hallgatom ezt a motorzajt, de nincs. Abszolút nincs neki. Itt sincs semmi hangja, belül meg végképp nincs. Hát akkor ez a kis fogászati fúró. Igen, ez lesz a motorhang. Szokni kell. Az biztos, hogy szokni kell azt, hogy nincs hangja ennek a dolognak. Hát akkor ez ennyit tud. Igen, már itt meg kell kezdeni a fékezést, mert aztán jól nézünk ki utána. Ne törődjél vele, hogy piros, menjél nyugodtan. Sokkal rosszabb az, hogy én mögötted vagyok. Mert én letollak az útról, akkor sokkal rosszabbul fogsz élni. Jó, nem csinálok ilyet, mert... És mutatja, itt a műszerfal mutatja, hogy előznek engem balról, beszartok. Ilyen sárga figyelmeztető jelzéssel mutassa nekem, hogy balról vesz. Látjátok, most kivilágított az a sárga, hogy balra itt van mellettem az autó. Kicsit közel van hozzám, úgyhogy... Vigyázni kell. Érdekes, hogy a sima kamionokban még nem tették bele a tolatóradar, de lehet, hogy bele fogják tenni. Ahol egy kicsit hamarabb nyomta a gázt. Látjátok? Vigyázni kell jobbról, mert nagyon közel. Nagy íbbe kell, mint egy kamionos. Ez a nagy íbbe kell, mint egy kamionos nevű figyelmeztető jelzés. 50-nél lehet menni. Ez fantasztikus, hogy mennyire halk. Jó, hát mondjuk, hát, hogyha a bolygót meg akarjuk védeni, akkor ezt a hangos kamionzörejt, ezt el kell engednünk innentől kezdve. Viszont egész tűrhetően gyorsul. Ezt kell mondjam, már 75-tel megyek. Ez tetszik. Tetszetős a dolog. Jó, jó ez a hang egyébként, akkor visszaváltok. Hát igen, ez majd akkor lesz az igazi, hogyha tényleg több ezer kilométert le lehet vele majd vezetni. Meg abban sem vagyok biztos, hogy ez mindenkinek tetszeni fog. Ez a fajta típusú kamion. Tehát engem még nem győzött meg, hogy átálljak a jó öreg benzines Volvomról.
Engem még ez nem győzött meg. Tehát ez egy teszt jelleggel kiállunk itt a benzinkútra, hogy biztos nem lehet a benzinkúton ezt feltölteni. Tudom. Nyilván nem lehet. Mert azért van a vészfeltöltés, mert még nem fejlesztették ki. Bocsánat! Nézést! Vadonat új a kamion, én nem ehhez vagyok szokva, én a Volvohoz vagyok szokva, hogy az kamion, az a kamion az kanyarodik. Ja, hogy ez nem benzinkút, ez pihenővezet. Ne is törődjetek vele, el vagyok szokva a vezetéstől, az a baj. Ez a legnagyobb probléma. Ritkán jutok mostanában hozzá. Nem az, hogy Renault vezessek, hanem hogy egyáltalán kamiont vezessek, és picit úgy már, igen. Menjen a Renault kollega úr, kollega. Hát most kollega, hirtelen. Betetszik engedni? Köszönöm szépen. Kimentem a nem létező benzinkútra, Renault úr. Nézzük. Tesztvezetésen vagyok. Igen. Na, beállok gyorsan itt konvojba, mert itt a kollégák ott szépen. Hát csak utókélőket érni, hát ezzel utolérni, hát pedig annyira dicsértem, hogy milyen jól gyorsul, de úgy látszik, hogy ez csak lejtmenetben igaz. Emelkedőn, hát a lehető legkevésbé sem igaz ez. Na, ott a hivatalos benzinkút, de hát most az... Hát és itt van az autó balra, ott az, azért van a sárga jelzés itt baloldalon. Jó, már itt időben el kell kezdeni fékezni, mert... Nehogy megszólják a... autósok, hogy Jézus, de már nem tud vezetni. Tényleg nem. Vagy nem akar vezetni, az is igaz. Vagy régen vezetett, az is igaz. Vagy régen se tudott vezetni, az is igaz. Minden igaz. Régen vezettem kamiont, és az a baj. Meg csiporognak a madarak, és az a baj. Majdnem rosszul mondtam, hogy csipognak, nem csiporognak. Az eső még nem pöcsmörög, de lehet, hogy majd az is lesz majd. Most direkt mentem másfelé, hogy egy kicsikét úgy még úgy érezzem a vezetést, kicsit szokni kell még ezt. Csak aztán nehogy ne K-val hangoztassuk. Mindenki Renault-val megy itt a környékem. Nézd oda, annyi Renault megy, hogy hihetetlen. Frankfurt balra, nem baj. Mivel ez tesztvezetés, ezért nem igazán foglalkozok azzal, hogy... És jobbra, látjátok, itt a korlát nagyon közel van, és jelzi jobbról, hogy problémás. Itt világít jobbra a műszerfal, az a sárgulás. Mivel a kocsik meg előznek balról, akkor balról jön a sárgulás. Tehát azért tök jó, hogy most már lassan annyira automata minden, hogy lassan már kamionsofőr sem kell a volán mögé. Már magától fog vezetni a kamion A pontból Z pontba. Tényleg. Úgyhogy... Most a kihaló félben lesz a kamionos szakma is. Hát nem engednek be, ma most beengednek, igen. Szóval eljönnek még azok az idők, amikor majd a volán mögé nem kell kamionsofőr. És így elnézve egy a technikát, hogy már mindent automatikusan jelez minden. Nagyon hamar el tudom képzelni, hogy eljönnek majd ezek az idők, amikor több ezer kilométert megy akár egy kamion, úgyhogy nem ül mögötte senki az égvilágon. Most direkt nem néztem a hátsó tükörbe, hittem a kijelzőnek, nem jelzett jobbra semmilyen sárgulást, úgyhogy befordultam tükör benézés nélkül, de ezt a módszert ne alkalmazzátok, mert balesetveszélyes. Élet és balesetveszélyes, és közveszélyes, és minden veszélyes. Bekapcsoltam a tempomatot, most jelzi a készüllék, bocsánat. Ez egyenesen, nézzük, bekapcsoltam a tempomatot, ott van, hogy tempomat 70, a 70 alatti 70 az a tempomat 70. És egy picit azért lassítsunk, mert így csak alagútban vagyunk. Meg itt előttem nem mennek a kollégák. Egy, most a jó. Hát figyeljetek, ide, aranyos kis dolog ez. Teszt jelleggel ki lehet próbálni, ti is próbáljátok ki a gondoljátok, gyors fuvaron belül. Működőképes. Csak egy darabig eltart, amíg találtok benne fuvar, de hogyha úgy kerestek rá a fuvarra, hogy én a videó elején bemutattam, akkor... Én azt gondolom, hogy nem okozhat problémát találni fuvart. És mehetnék ezzel most nagyon-nagyon sokáig is, de nyilván nem akarom se az időtöket rabolni, sem a saját időmet, mert ez annyira nem szórakoztató dolog, hogy még így hosszú távon menjünk vele. De mit láthattátok a kijelző szerint,
az indulásnál megnéztem a kijelzőt, nagyon 500 kilométert el lehet vele bóklászni egy open world jelleggel a játékban. Ami azt gondolom, hogy nem olyan rossz. De sokkal jobb lenne, hogyha tényleg ki lehetne állni időnként a benzinkutakra és így feltölteni, legalább annyi értelme lenne végre a benzinkutaknak ismét. De nem rossz ez, nem rossz ez. Lesz ez ma sokkal jobb is, de most sem rossz. Az egy más kérdés, hogy miért pont a Renault márka az, aminél elérhető ez a lehetőség. Mert szerintem az egyik leggyengébb márka a játékon belül. De szúnyog. Nem is fogászati fúró, szúnyog. Az sokkal idegesítőbb. Lenyitom az ablakot, várjátok. Röpülj ki, szúnyog! Ennyi, picsába! Így zümmögjél nekem. Röpüljél ki, faszba. Így jobban is hallatszódik a motorzaj. És lenyitottam az ablakot. Persze följebb hangosíthatnám, de baszok ére. Na ez már hivatalos benzinkút, itt már kipróbálom. Na kipróbálom a dolgot. Szeretném teljes egészében feltölteni magamat. Nem lehetséges. Hát még a... betonkeverő úr is itt áll meg. Jaj, mennyire nem voltam közel, ne magyarázzad bele. Mert a benzinkút, jó? Beállunk. Nem lehet. Kint sincs a benzin lehetőség. Láttátok? Mert elektromos kamionnal vagyok. Nincsen. Minek? Így néz rám a benzinkutas, hogy mit a faszt akarsz itt a szaroddal, bazd meg? Nem tudunk téged feltölteni. A faszt akarsz ide, bazd meg, te meg ide be? Chris Tracker. Renault-val. Chris Tracker. Ez nem normális, bazd. A faszt áll. Igazuk van egyébként. Na, fölkapcsolom a lámpát, hát ha jobban fogy a energia. Hát majd a vészfeltöltést azt mindenképpen meg akarom nektek a videó végén mutatni, csak hát ahhoz ugye le kell vezetni a teljes összeget, mert így csak így menet közben, óta közben nem kaptok vészfeltöltést, azt akkor kaptok, hogyha teljesen lemerül a cucc. Ó, na ott mutatja a nyíló, a mögé gyere, megyek, akkor megyek mögé, tessék. Akkor várjál meg, bazd meg, hát a konvolyozunk, akkor nem is megy. De hova szaladsz, mész előre, hogyha mutatja a nyíló, hogy odaálljak be. Te gyorsulj már, bazd meg, hát az nem azért vagy elektromos, hogy ne gyorsulj, erről van szó. Na, mindjárt. Jövök, kedves uram, mindjárt. Oda megyek a nyila mögé. Na. Hú, már túlságosan is jövök, vártok. 90 az neki mások. Mi a tempó? Ja, ott van. 80, oké. Okay. Na, akkor megvan. Na, 80-nal sem ész. Na, 78-al megyek, az se jó neked. Na, 75-ös tempómat, az csak jó már. De akkor 75-öt tart csak, kedves uram, jó? Nem, ez... akkor mi... látok... ez is sok, legyen 70. 2. Az a biztos. Követési távolság. Ezt tartsuk. A Skoda márka szerviz mellett jöttünk éppen. Na, ez most egy... most hangulatos kis... autós konvoj, vagy mi ez pontosan? Igen, ez egy ilyen egész pofás. Felvezetést kaptam, felvezetéssel mutatjuk be az új kamiont. Ugye ez a túlsúlyos rakománynál van ez a jármű a szem elérhetőségben. Akkor kísérőkocsit kaptok, de most kapott az új Renault elektromos kamion is. Kísérőautót előre. Mit szól ez, rendőr úr? Polícia? Hú, de szép repülőgép. Abban nem lehet menni egy kört? Ja? De. A flight simulatorban, de nem itt. Mindenki indexőlték ki. Ott most neked, ott most jobb. A mások nem tudnak előzni. Engedd már el, bazd meg azt a szerencsétlent. Jó, hogy szűkül az út, ő már tudta előre. Értem. Akkor ne indexelj. Beszeretnék fordulni? Kedves uram, erről van szó, köszönöm szépen. Várjuk a tempomatot, hogy kapcsoljuk ki. Az a felvezető autó nekem szól, kedves uram, itt elő, csak mondanám. Előzzed ki most mehetsz. Szangartotta volna, most előzzed ki. Menjél, bazd meg. Mit fosol, szangartotta volna, menjél már, bazd meg, milyen dudája van? Menjél, bazd meg.
Most már nem tudsz menni, eddig mehettél volna. Akkor mikor mehettél volna, akkor tudsz, miért nem tudsz most menni, tudsz. Egy már előlem, bazd meg, hát nem beléd megyek, bazd meg. Attól, hogy egy kis kanyar már fékezni kell, bazd meg 20-ra le. Most nézd meg, bazd meg, mire visszagyorsulok ezzel a szerencsétlen nyomorzattal. Fél óra. Na, rábóckodjunk, ez egy nagyon-nagyon komoly szakma, a kamionos vezetés, technika, az nagyon kamionsofőr, az maga nagyon komoly szakma, az csak úgy lehet, hogy az csak úgy lehet végezni, hogy teljes odaadással, vissza nem, csak odaadással lehet végezni ezt a szakmát. Milyen dugó lett itt mögöttünk, figyeljétek! Dugó van. Csinált, hát én rám nem kell haragudni. Én tartom a szintemet, ami hát nem egy magas szint, de tartom. A színvonalat azt nem tudom sajnos tartani. Tehát a határátkelő helynél valahogy bedugultunk. Esti csúcs. Pedig este 4:10 van. Nem tudom, mi ez a gimnyoska probléma itt. Én... Mennyit lehet még menni? Még 240 km. Az már kibírjuk. Na most ennél a kanyargósnál majd ez nagyon jó. Milyen spontán konvoj jött itt össze. Hoppá, leköptem a monitort. Bocsánat, kedves uram, pont az autóját köptem le egyébként egy kicsit. Nyáladzok. De ha szép csillagos az ég, azt nézed örül. Felkelt az est hajnal csillag. Az egy... Hát én persze, én igen, minden körülmények között, de most jelen pillanatban engem nem az érdekel, hogy az ügyfelek elégedettek legyenek, hanem hogy én elégedett legyek ezzel a kamionnal, amit teszt jelleggel a seggem alá toltatok, hogy próbáljam ki. Akart a franc ezzel menni, de hát... És a szükség nagy úr, akkor beleülök én bármibe is. Jó, hát azért bármiben nem ülök bele. Még mielőtt ittem félreértésekre adok okot. Még a visszapillantó tükörbe is azt néz, azért az csillagos ötös. Wow! Nagyon jó néz ki mögöttünk az ég. Látjátok ti is? Várjátok, mindjárt mutatom. Csak kicsit lefékezek már. És majd belerohanjak itt a kollégába. Azt nézed meg? Azért az. Csillagos ötös. Na, várjátok meg közben. Jövök már csak lassan. Baleset. Accident. Nem, úttúrás. Ja, hogy nullára leállunk, értem. De miért állsz le nullára, amikor 30-al lehet, mert itt a szerencsétlen nyomorodott te. És ez egy brit rendszámba ez meg. Angliából idáig elfáradt te. Nem már, ezen még a sárgán átmehettél volna. Ez anyátok meg a szentség. Nem érdekez, bozd meg, nem magyarázzad bele. Várjál meg, jövök. Végre visszaveszem a helyemet. Az én engem megillető helyemet. Úgy sincsen beforgalom, mi a fasznak kell megállni. Na. Na, most akkor mit kellett fosni? Nem volt szembeforgalom. Itt vagyok már. Csak föltartottak ott hátul. Ami nyomorzat. Szépen belementünk az icakába, a kurva életbe. Hát ezt akartam elkerülni. De hát... Azt mondták, vezessen végig, hát végig kell vezetni. Akkor végig vezetem. Á, van szarva vezetni. Na de akkor menjél! Ha már utolértelek, akkor menjél! Tudod, mikor szoktam ezt mondani? És meg is előztél, ne felejtsd el! Nemrég. Úgyhogy ha megelőztél, mennyi? Most mondom, menjél, toljalak? Menjél, bazd meg, mert tolni foglak, menjél, bazd meg! Ez kicsit jó sikerült! Bocsánat, nem akartam ennyire! Nem tudtam, hogy ilyen ereje van ennek az elektromos Renault-nak. Ezt a legkevésbé se gondoltam, hát bocsánat. Na. Hát... Azért remélem nem esett baja. Reméljük a legjobbakat.
Esküszöm, csak egy pöccintést akartam. De úgy látszik, hogy ez olyan jól sikerült ez a pöccintés, hogy utána még jó telibe is pöccintettem. És akkor csodálkozok rajta, hogy miért tiszta red van a billentyűzetetem. Ezért meg köpködök be, ez mindegy egy jót. Ráköpködök a K betűre. Baj, bocsánat. Éjszaka így mindig rám jön az emésztés. Éjjel étkezem, száraz kenyered babba, de a belem már a tormától ég. Kolbász nyúzok, tiszta zsír lesz a kezem ettől, de te csak röhög nyugodtan. Csak én majszolok, mert csak én majszolok. Te nem érzed ezt a bűzt, nem ettél bableves soha. Nincs benned semmi küszködés, a bélgáz épp elér oda. Már megint ez a jó kis kanyargós lesz itt. Ami... egy tírszállító van itt előttem, egy gabona tírszállító. Hadd menjem. Bekonvolyoztam megint magam szépen. Ezt a kifejezést még annak idején sem használtam, pedig nem is úgy. Most bekonvolyozok. Bekonvolyozom magam. De hogy ez ennyire veszélyes kanyar, hogy itt 50 alá le kell lassítani. Igen, úgy néz ki. Bocsánat, csak hát... ez, úgy látszik ez a tempó. Itt Csehországban vagyunk most. Valahol arrafelé. De az már szerintem lassan lengyel. Hát próbálnék lassan menni, de egyszerűen nem tudok olyan lassan menni, hogy olyan lassú legyen, hogy neked jó legyen. Jó, akkor bazd meg, akkor 40, bazd meg. Nyom, a féket nyom és egyszerűen gyorsul vissza. Beszarok ezen a kamionon. Jó, hagyjuk a picsát. Megint visszagyorsult magától 50-re. Ez már szerintem automata kamion is, ez már önvezető. Csak ezt nem mondták a fejlesztők, hogy már ez önvezető is. Ez egy meglepetés fejlesztés. Mondjuk az SCS szoftverni. Ha valamit ingyen fejlesztenek, már az tényleg egy meglepetés. Ként hat az emberre. Nem kértek érte pénzt. Mi a fasz? Lázasak vagytok? SCS szoftverni? A fejlesztők belázasodtak? Vagy mi a fasz? Nem DLC-s tartalom? Nem fizet? Csak úgy? Ingyenes verzió frissítés? Mi a fasz? Hát... sürgősen tértek ott észre, az SCS-nél ottam. Nagyon tértek ott sürgősen észre, hogy nem kértek ezeké pénzt, mert... elektromos kamioni nem kérni pénzt? Mi a fasz? Normálisak vagytok. Hoppá, jött a vasút. Az a vonat. Tisztában vagyok vele, hogy a vonat vasúton közlekedik. Csak azért mondok mindig vasutat, hogy jön a vasút, mert egyszerűen ez áll a számra. Más is állhatna a számra, pontosan tudom, de... arra még nem volt jelentkező. Menjünk már, Tirur! Tirur! Várjon meg, Tirur! Jövök, Tirur! Merre megy, Tirur? Most három lehetőség opció van. Egyenest, jobbra-balra. Tirur! Merre megyünk tovább, Tirur? Csak hogy időben jelezzed. Mert ez a rohadt mindig... a rohadt kamionnal nem tudom. Bár hogyha 60-nal megyünk, akkor gondolom nem kanyarodik be. Nem, a fasz most fékez ez a nyomorzat. Időbe fékezzél, bazd meg. Na, jobbra megyünk, na. Akkor menjünk jobbra, bazd meg. Tirur! Hova kell vinni magának? Hát itt, ó, beviszel megint a dzsungyásba, te szerencsétlen nyomor. Miért oda kell mindig menni, ahol... tudom, hogy szeretem a kanyargós utakat, csak nem mindig. Most például, ha egyenesen mennénk gyorsabban, túl lennénk ezen a problémán. Most már azért ott lehet látni a jobban a sorokban, hogy most már a lapos elem az már beszürkült. Lassan kimerül a Harry Potter.
Úgyhogy nem kell másokat kirúlni. Szám szerint egyébként 100 kilométeren belül vagyunk. Már csak annyit kell levezetni, és aztán hívni kell a sürgősségi ellátást. És az milyen jó lenne, hogyha le lenne animálva, hogy kijön egy ilyen olyan sárga autó, mint a, amit az előbb felkísért engem. Az jönne. Csak hogy mutatják animálva, hogy bedugja a konnektort. Az én konnektoromba ő bedugja, tehát nekem bedugja hátulról a töltő kábelét, azt a 20 centis töltőkábelét. Mondjak még ilyeneket? Szerintem igen. És azt nézem, hogy 96 km múlva kéne leadni azt a fuvart, amit már valószínűleg el se fognak fogadni, mert nem úgy számoltak vele, hogy éjszaka jövök, vagy rögge. Hajnali fél egy van már. De egyébként sem, szerintem már valószínűleg nem érnék oda annyival se. Tehát biztos, hogy hamarabb le fog merülni, mint hogy... Aha! Az akku töltöttsége alacsony. Bezony. Ez bizony már bevörösödött a Harry Potter. Annyilacska, már pirocska. Hát kicsit ilyen lengyelül is tudok beszélni. Nyilacska, pirocska. Ez bizony szopócska lesz hamarosan. Rá is nézek F7 Enter. Nem lehet sürgősségi feltöltést kérni, még így se, hogy jelezte a játék, hogy bazd még. Innentől kezdve icipici kimnocska problémacska lesz. Akkor ez csak abban az esetben lehet, hogyha tényleg teljes egészében lemerülni látszik. Tehát, hogyha elájul a Harry Potter, akkor lehet ezt csak feltölteni. Rendőr úr! Hamarosan, csak előre szólok, itt meg fogok dögleni az út közepén, le fogok rohadni. És a mögöttem lévőnek is mondom, mert itt nagyon jön mögöttem valaki. Meg fogok állni hamarosan, busz úr! Busz úr! Ez a 100% elektrise kamionocski hamarosan le fog rohadocskizni. És akkor rohadt úgy... Nem tudom, hogy ez úgy működik-e, hogy elfogy a áramszolgáltatás, elfogy, akkor így egy darabig még tart, mint a benzin esetében, vagy a kerozin esetében, nem tudom, mivel megy a kamionok. Szóval lehet, hogy úgy megy, hogy ha elfogy, akkor még azért tudunk gurulni, de hogyha megáll, akkor nincs tovább. Valószínűleg így lesz. Hogy így kiírja a játék, hogy hát, kimerültél? És akkor még egy darabig úgy gurul, amíg vissza a lendület, és akkor megáll a kamion egy ütőhelyébe, és ennyi volt. Gyakorlatilag 60 km-en belül ez ki fog derülni. Úgyhogy, hogy oldották meg a fejlesztőcskék ezt a dolgocskát? De ezért mondom, tele van a játék ilyen benzinkutakkal, úgyhogy szerintem ez hamarosan így lesz megoldva, hogy szépen. Hogy szépen minden benzinkutnál majd lehet töltöcskét csészni. Most belőzöm, kedves uram, nekem eddig tartott a konvoj, csak el akarok távolodni mindenkitől, aki élő ember, mert hamarosan meg fog állni a kamionom, és nem akarok balesetet okozni. Valam, megnézem, mennyivel tud menni az elektromos kamion. Kihúzatom neki. 105. Megy ez szépen. Így nem fogy gyorsabban a lapos elem, ha ilyen gyorsan megyek? Szerintem de. De még ilyen... Nézd oda! Subaru Imprezával kielőzve az meg. Hát tudom, elég fura hangja volt, de elég ilyen rally autónak tűnt. És mindenki nagyon húzassa neki. Na, 19-18 km, csak most már nem nyomok neki gázt. És ezt megvárjuk, hogy mi lesz. A nemzeti összetartozás hídján mentünk közbe át, azt látni. 12 km. Nyolcvanas tempomat. Ne nekem kelljen vezetni már egy kamiont, mert hogy nézem azt ki, hogy én vezessek. Na figyeljetek oda. Most lelassítunk. 3 2 1. És elméletileg most fogy ki. 0. Na. Még megy. Hát igen, ahogy számítottam rá, ez fog történni. Nem az, hogy lemerül és akkor még gurulhatunk amíg vissza lendület. Pű!
Így, ahogy van, az itt szakában megállni. Na, de akkor most már akkor lehet a sürgősségi feltöltést használni, ugye? Sürgősségi feltöltés 100 kWh energiát biztosít, ennek ára 350 euró, és 2 0 perc kieséssel jár. Tehát nem tölti föl teljesen, hogy megint mehessetek 500 km-t, kaptok egy ilyen 100 kWh-t, és akkor természetesen, hogyha elfogadjuk a feltételeket, akkor kapunk még arra opciót. Igen, megvágjuk a kamerát, ez nem volt leanimálva, de kaptunk még annyit, ott, ami a jobb a sorokban látszik, annyit kaptunk, hogy még beérjünk a fuvarral. És így még egy nagyon pici lehetőség kaptunk, de ez hadd is hamar le fog merülni, tehát azért 100 km az szinte semmi. Indítsuk be újra, igen, ott is van hivatalosan látható 100 km-nyi, azaz 19%-nyi feltöltést kaptunk, hogy még elmehessünk és leadhassuk a fuvart. Hát, éljünk a lehetőséggel, én azt gondolom, ha már tényleg elvállaltuk, én nem szeretek feladni dolgokat, csak ha nagyon muszáj. Úgyhogy akkor most, ha már tényleg kaptunk egy ilyen nagyon klassz kis kamion, tényleg zseniális az elektromos kamion, van még rajta még mit fejleszteni, úgyhogy a fejlesztők remélem élni is fognak a lehetőséggel. Ezen még van mit csiszolgatni, főleg úgy, hogy azért mondjuk több ezer kilométerre eljussunk, vagy egy teljes feltöltést kapjunk egy adott esetben, hogyha bárunk mondjuk egy feltöltőállomásra. Én bízom benne, hogy tényleg a benzinkutakon lehet majd ezeket a, vagy adott esetben a városokba, garázsokba, saját garázsainkba fel tudjuk tölteni természetesen. De ott is van benzinkút, hogyha kibővítettétek. Úgyhogy én bízom benne, hogy az össz, ha már ennyi benzinkút van a játékban, akkor ott lehet majd ezeket a kamionokat töltögetni. Megjöttem! Kicsit késve, de itt vagyok. Parancsolja. Sajnálom, sietek. Nem csak opció. Elkéstem, igen. Az én vagyok, tehát én mindig mindenhonnan elkések. Véletlenül vagy szándékosan, ezt mindenki döntse el, aki gondolja. De a tesztvezetés lezajlott, megtörtént, hivatalosan is. Úgyhogy én azt gondolom, hogy próbáljátok itt is, hogyha gondoljátok. Jelen pillanatban ez teszt jelleggel így működik. Ez a Renault-s dolog. Én bízom benne, hogy hát ennél biztos, hogy csak jobb lesz a későbbiekben majd ez a lehetőség, de én azt gondolom, hogy így kezdetlegesen, tényleg nagyon kezdetlegesen teszt jelleggel már azért legalább ez is egy tök jó dolog, hogy elektromos kamionnal is mehetünk ebben a játékban. Ha tetszettek ez a lehetőség, vagy ez a videó, akkor mindenki megköszönöm szépen, aki nyom egy lájkot a videóra, és iratkozzatok fel a csatornára, ha még további hasonló vagy hasznos tartalmakra vagytok kíváncsi, vagy nem hasznos, hát kinek mennyire. Mindenki döntse el, hogy hasznosak ezek a videók, vagy nem. Ez a ti szuverén döntésetek. Mindenkinek. Most direkt visszanyeltem a büfit, mert nem akartam, hogy kijöjjön így a mondat végére, ahogy szokott. De ez most így kultúráltan megoldottam magamnak, visszanyeltem a hányást. Szóval nagyon jó, nagyon rendben van ez a dolog. Úgyhogy ennyire azért nem hány inger ez a dolog, ami felé megy a fejlesztés, úgyhogy reméljük, hogy a későbbi ebben majd tényleg a többi márkánál, kamion márkánál is ez elérhető lesz, és hosszú távon. Akkor én azt gondolom, hogy rendben lesz, és hogyha meg a benzinkutakon is fel lehet tölteni majd a kamionokat teljesen csutakra, vissza, fúra, vagy elemet cserélnek, vagy én nem tudom, hogy működik ez, gondolom így is működhet, akkor ez egy nagyon klassz kis dolog lesz. És hát a bolygó védelmében azt gondolom, hogy ez egy nagyon hasznos kis fejlesztés. Csak így tovább beszél. Szoftver, ez most tényleg egy hasznos kis dolog volt, amit kitaláltatok, és hát nem ők találták ki, hanem beletették a játékba ezeket az elektromos kamionokat, de ez egy jó irány. Csak mondom, ez egy jó irány, amely felé haladunk végre. Azt kell, hogy végre dicsérhetek valamit ebben a játékban, meg ebben a fejlesztésben, már nagyon rég volt ilyen. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmeteket, a 18 kerék legyen veletek most már az elektromos kamionokkal is, vagy hát kamionnal, egyelőre még csak a Renault kamionnal, de azzal legyen veletek. Jó utat kívánok nektek, sikeres fuvarozást, sziasztok!